A nagy balatoni horgásztúrán. Narrátor Epres Attila. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor. 2021 tavaszán volt egy horgásztúrám a Balaton körül, amikor 4 nap alatt 5 különböző helyszínen horgáztam. Az erről készült filmem címe Rapid Feeder a Balaton körül, a YouTube csatornánk egyik legnézettebb, legnépszerűbb filmje, jelen pillanatban 560 000 megtekintésnél jár. Nagyon sokan emlegetik azóta is, nagyon sokan mondták, hogy jaj, de jó kis film volt, főleg a Covid időszakában, amikor ugye be volt zárva az ország, és tulajdonképpen az egyik olyan szabadidős tevékenység volt, amely szerencsére akkor is engedélyezett volt, ez pedig nem más, mint a horgászat, és nagyon sokaknak ez a film hozta a kedvét és a bátorságát ahhoz, hogy a Balatonon horgásszanak. Nagyon sokat törtem a fejemet azóta is, hogy hogyan lehetne ezt a történetet felilleszteni, és hogyan lehetne ezt a kor igényei szerint folytatni. Hát azt gondolom, hogy megtaláltam a legjobb megoldást. Több különböző helyszínen, több különböző módszerrel fogok horgászni. Nem is húzom az időt. Gyertek, vágjunk bele, horgásszunk. Első helyszín Kis-Balaton, Kányavári sziget. Várjál Gábor, ne hagyj itt engem se! Gyere, gyere! Örülök, hogy megérkeztél te is. Jó reggelt! Látom a munkanehezét már elvégezted, úgyhogy örömmel csatlakozom. Szia, jó reggelt! Benni. Vágjunk neki a napnak. Jó, hogy jöttél, mert majdnem megborítottam ezt a talicskát. Meg kell támasztani a bal oldalát. Légy szíves, maradj már ott, mert kicsit egyenletlen a talaj. Ilyen ez a vadvízi horgászat, nincs kibetonozott bejárat. Hát itt nincs. Viszont nem akarom már idő előtt megborítani. Ez a kis motoros talicska hatalmas segítség, ha nagy távolságra kell bejuttatni a tetemes mennyiségű felszerelést. Mivel nem tudtuk, hogy mire készüljünk, ezért felkészültünk mindenre. A szigeten lévő tanösvény elég széles, hogy elférjünk ezzel a járművel, míg ha kézben kellene mindezt behordani a majd 1 kilométerre található parkolótól, talán még most is pakolnánk. Így már érthető, hogy miért választják a horgászok előszeretettel a hídhoz közelebbi horgászállásokat, míg a legvégére csak a legelszántabbak indulnak el. Pedig megéri, még akkor is, ha az erdőbe érve kicsit szűkebb és göröngyösebb az útvonal. Hát fog jönni. Nyom meg! Akkor várjál. Oké. Aha, így. Oké. Jó. Bizonyára sokakban felmerül a kérdés, hogy a Balatonnak mely részén vagyunk, melyik ez a vadregényes terület, ahol így lehet csak a partot és a horgászhelyet megközelíteni. Jelen pillanatban a Kis-Balatonon kezdjük ezt a horgásztúrát, amely a Balaton és vízrendszerének egy meghatározó része, de kevésbé ismert területe. Nagyon vadregényes, nagyon szép, és mint látjátok, bizonyos helyei nagyon nehezen megközelíthetők. Nehezén talán már túl vagyunk, óriási segítség ez a talicska. Enélkül nem is tudom, hogy hogyan tudnánk ezt rengeteg cuccot behozni. Kicsit jobban elfáradnánk úgy. Több erőnk marad a pontyok fárasztására remélhetőleg. Már csak pár méter, Gábor. Nem bánom. Aj, kis barátom. Remélem megérte ennyit cuccolni. A kilátás miatt már biztosan. Azt tuti. Hát ez meseszép. Gyönyörű. Legutóbb, mikor itt horgáztunk, mondom, a sas onnan szállt fel a szigetről, és itt körözött tök sokáig. De ülete van neki. Ezt szagold meg. Tegyünk a reggelibe. Aha, ez új sárgarínye. Kis mikroperette keverve. Imádni fogják. Ameddig az előkészületek zajlanak, ismerkedjünk meg a Kis-Balatonnal.
A közel 14.700 hektáros Kis-Balaton Magyarország egyik legkülönlegesebb vizes élőhelye, ahol a nádasok, mocsarak és nyílt vízfelületek együtt egy páratlan természeti világot alkotnak. A Balatontól délnyugatra található vízrendszer egykor a Balaton része volt. Egy tavat alkottak, és ma is rendkívül fontos szerepet tölt be. Természetes szűrőrendszerként tisztítja a Zala folyó vizét, mielőtt az a Balatonba érkezne. A Kis-Balaton különlegessége az úgynevezett kazettás rendszer is, amely egymásra épülő szabályozott víztereken keresztül vezeti a Zala folyó vizét. Ez kulcs szerepet játszik abban, hogy a Balaton vize tisztább és egészségesebb maradjon. A terület legikonikusabb pontjai közé tartozik a Kányavári-sziget, amely a Kis-Balaton egyik legszebb, szabadon látogatható része. Már az idevezető különleges ívelt fahíd is megteremti azt az egyedi hangulatot, amely az egész vidéket jellemzi. A szigetet körülölelő nádasok, vízfelületek és csendes öblök igazi menedéket jelentenek a természet számára. A tanösvények és kilátópontok lehetőséget adnak arra, hogy közelebbről is megismerjük ezt a páratlan világot. A Kis-Balaton az ország egyik leggazdagabb madárlelőhelye. Több mint 110 fészkelő madárfajt mutattak ki, köztük gémeket, kócsagokat és számos ritka vízimadarat. A terület annyira értékes, hogy jelentős része csak engedéllyel vagy szakvezetés keretében látogatható. Mai horgászatunk helyszíne is ez a különleges környezet, a Kányavári-sziget. Egy olyan hely, ahol a természet közelsége minden pillanatban érezhető. A vízpart nyugalma, a madarak hangja, a nádasok mozgása és a Kis-Balaton semmihez sem hasonlítható hangulata tökéletes környezetet teremt egy emlékezetes horgászathoz. Itt nem csupán a halfogás számít, hanem maga az élmény, a természet közelsége, és a hely különleges atmoszférája teszi igazán felejthetetlenné az itt eltöltött időt. Benő PVA beges technikát használva boilis módszerrel veszi üldözőbe a Kis-Balaton halait. Gábor ezzel szemben a Method Feedernek szavaz bizalmat. Mivel a part mellett roppant sekély a víz, mindketten igyekeznek ezen a helyen nagyobb távolságokat elérni, hogy legyen esély halakat fogni. Szép dobás volt. Reméljük a halaknak is tetszik. Mint látszódik, két különböző módszerrel próbálkozunk az első helyszínen. Benő, nagy pontyos technikával, bojli csalikkal, kis PVA-val megspékelve próbálkozik, míg én Method Feeder technikával. Aztán meglátjuk majd, hogy melyiket értékelik jobban a halak, melyikre érkezik előbb kapás, vagy melyikkel fogunk majd nagyobb halakat. Magasból látszik jól a Kis-Balaton több részből álló úgynevezett kazettás szerkezete. Ez segíti a víz tisztulását, mielőtt elérné a Balatont. Benő, Megjött az első jelentkező. kapás. Melyik merítőt hozzam, Gábor, hogy érzed? Szerintem még a kisebb az bőven megteszi. Csak szerényen az elején kezdésnek. Örülök, hogy végre meggörbült már a spitz. Azért horgászunk egy 2 orosz szája, tehát azért nincs kolbászból a kerítés. Ilyen ez a vadvízi horgászat, de ha egyszer beindul, ott egyik tuskó. De szerencsére, Kijött, ugye? igen, Szuper. kijött. Kirúgják belőle magukat egyébként, mert ugye nincs a tuskónak ága. Tehát maximum tud bújni mellette vagy alatta. Egyértelműen megakadt. Annak örülnék, hogy az első néhány hal keszeg, kárász vagy egyéb fehér hal lenne, de szerintem ez pont lesz.
Vagy a tó legnagyobb kárászát húzva, vagy nem tudom mit. Hamarosan kiderül. De ha véletlen pont lesz, sem fogunk azért megsértődni rá, hogy Nem. megette az ananász pelletet. Eljön a nádas mellett, hogy elé menjek? Hogy látod? Hát nem bánnám, hogyha nyakiba venni a vízbe. Hát majd kiderül. Nem tudom. Megpróbálom elhúzni, de nagyon oldalaz. Bejött szépen középre, látod? Bejött? Na, szuper. Aha. Egy picit egyelőre bele akar menni. Egyelőre erős a hal. Be akar menni a nádasba. Nem lesz az rossz, te Gábor. Nem. Én ezt nem rizikózom, én ezt kitekerem ezt a botot szerintem. Vedd ki, légy szíves, igen. Azért köszönöm. ezt ne rizikózzuk meg, hogy ez a halál menjen. Látod a lóbelőkémet? Aha, teljesen jó, hadd járkáljon. Én ezt innen elpattintom mellette. Nagyon sekély itt az öbölben a víz, nem vagyok benne biztos, hogy be fogom tudni húzni ide. Mi lenne, hogyha fölpattintanád a melles csizmát? Ezen nem újom. Ne veszítsük már el a halat. Be fog jönni szerintem. Be fog jönni? Be fog, aha. Hosszú nyíllel elére minden. Figyelj, rak fel a 6 méteres nyelet. Itt van a 6 méteres. Tudjuk toldani? De ez egy szép potyó ám. Ez nem kicsi hal. Hallod, milyen jó, hogy elhúztuk a 6 méteres merítő nyelet? Azt hiszem. Ezzel most kicsit könnyebb dolgunk lesz itt Éreztem a nádasban. egyébként, hogy szükség lehet rá, de viszont akkor tód előre, mert itt már megfeneklik a hal. Gyönyörű ponty sziluettje tűnt elő a sekély vízben. Ó, de gyönyörű. Ajaj, ez nem kicsi. Ha tudod, berítsd meg. Hopp! Ez nem menekül. Ügyes vagy. Előkészítettem a telepet, hozhatod a halat. Már érkezem is. Ez egy nagyon szép ponty, Gábor. Hallod, Kezdésnek? Oda nézni, milyen pocakja van. Milyen szép dagi ponty. A Csali már oda van, de az akadás az szép volt. Hát jó napot kívánok! A balatoni horgásztúra megkezdve ezzel a gyönyörű, érintetlen vadvízi tőponttyal. Kívánhatnánk ettől szebbet? Kezdésnek szerintem nem. Ez bármilyen tavon egy nagyon jó kezdés, de továbbra is a Kis-Balatonon, és az ország egyik legvadabb vizén horgászunk. Igen, csodaszép. Az ilyen fenséges halakra mindenképp vigyázzunk. A horogütöttesebb is fertőtlenítésre kerül, mielőtt visszaengedjük a Kis-Balatonba. Nézzétek, milyen szép nagy pocakja van. Látszik, hogy még ivás előtti ponty, ezért is kell rá különösen vigyázni, nehogy megsérüljön. Engedem is mielőbb vissza. Már ezért a halért megérte a becuccolás ide a szigetre. Mese szép vagy. Most nehogy bárki azt gondolja, hogy megtaláltam a Szent Grált azért, mert fogtam egy pontyot, de azt már egyértelműen meg tudom mutatni, hogy mi volt az, amire elcsábult. Van itt nálam több különböző fajta etetőanyag, és úgy érzésre hoztam magammal olyan csalikat, amelyekre nyugodtan rámerném bízni a metodféder horgászatomat bármilyen hasonló jellegű vizem. De ezek közül, amit most megevett a hal, az a híres Legendpelet Wafter édesananász. Ebből is a kisebbik méretű 12 mm-est tűztem fel a csali tüskére. Van itt tálcámon 3 kis vödör, mindegyikben teljesen más jellegű etetőanyag található. Ez egy nagyon intenzív halas, fűszeres peletkeverék. A második egy sárga-dinnye ízesítésű Tornado mikropelet és Method Mix keveréke, amely intenzív felhőt képez a vízben, míg a harmadik, a nagy klasszikus, az öröksláger, a vadponty és a Champion Corn etetőanyag keveréke. No, ez volt a kosárban, amikor az előbb a pontyot fogtam, úgyhogy újfent ezt töltöm bele. Ezek közül valamelyik biztos, hogy felesleges, de a horgászat megkezdése előtt ezt nem tudhatom. 5 évvel ezelőtt horgáztam itt utoljára, biztos, hogy nagyon sok minden változott azóta, és mivel erre a horgászatra nem egész egy napot szánunk Benővel közösen,
hiszen elkezdtük kora reggel, és legkésőbb késő délután vagy este szeretnénk befejezni, így nem kérdés, hogy nem kullogó orral akarunk innen kivonulni, ráadásul ezt a sok lomot majd kicipelni, hanem a halfogás élményével feltöltődve szeretnénk majd innen távozni, és ha mindösszesen csak egyfajta etetőanyagot hozok magammal, néhány csalival megspékelve, akkor abban benne van annak a lehetősége is, hogy bizony kapás nélkül úszom meg. Ha a horgászat ilyen eredményesen folytatódik, akkor a nap végére biztosan meg fogom nektek tudni mondani, hogy ezek közül melyiket hozzátok magatokkal, és nektek már nem kell akkor ennyibe cipelni. Hopp! Ez a hang mi volt? Ki volt akasztva, zsinór nem ment tovább. Egy korábbi horgászaton kiakasztva maradt a zsinórklipsz 110 méternél. Na, hadd repüljön most már még távolabb. És ez meg is van. Ezt most dobtam be. Nem kellett sokat várni a kapásra. Egy kisebb méretű popább golyócskával gyorsan gazdára talált. Egy dévérkeszeg a következő hal a horgon. Kis-Balaton a nagyméretű dévéreiről vált igazán híressé. Na, megtisztelt egy szép ezek közül is. Nagy keszeg a Kis-Balatonból. Na, ez még a csalit is meghagyta. Itt a golyócska. Itt pedig a szép dévérkeszeg. Hosszú nyelű merítő előnye, hogy szépen vissza is lehet helyezni a halat a segítségével. Milyen gyorsan úszott. Toldinak egyszerűbb dolga lett volna, hogyha ilyen könnyű petrencés urat kellett volna neki tartani. Na, jöhet a következő. Egy kicsit kényelmetlen a hely, kettőnk számára mondhatnám, hogy csöppikét szűkös, ráadásul a dobási lehetőség is nagyon korlátozott. Ez az egyetlen egy dobási pont van, ahonnan még a fagajak között, a fa ágai közül úgy ki lehet dobni, hogy a végszerelék a vízben landol. A széles nádfallal határolt öbölben ketten, 4 horgászbottal még elfértünk, bár készülni kell arra, ha kapitális hal akadna horogra, bizony vízbe kell menni, hogy biztonságosan meg lehessen szákolni. A kibetonozott, agyon szabályozott tavak és folyók mellett a Kis-Balaton természetessége, vadregényessége lenyűgöző. Ritkaságnak számít már hazánkban. A nádrengetegben, a szűk öblökben szinte eltűnik, belesimul az ember. Nem biztos, hogy itt fogod meg életed legnagyobb halát, de amit fogsz, arra garantáltan sokáig emlékezni fogsz. Hopp, hopp, hopp. Felgyorsultak az események. Itt a következő keszeg. Van egy érdekes újabb tapasztalatom. Az előbb mutattam, hogy hoztam magammal halas peletet is, ami nagyon durván eltér a kukoricás kajáktól. Ezzel ellentétben nézzétek meg, hogyha ezt töltöm a kosárba, mit ad? Keszeget. Ez már a második keszeg. Igaz, az előző az egy dévérkeszeg volt, ez pedig egy karikakeszeg, de hogyha ez van a kosárba, ezzel a kis pop-up csalival 5 percen belül kapás érkezik.
3 hal, 3 különböző faj képviselői. Szépen berúgtad. Szuperlassításon látszik jól, milyen jól fel lehet tölteni a botot dobási energiával, amely így szinte kilövi a végszereléket. Az ilyen dobásokhoz dobó ujj használata kötelező, hogy el ne vágja az ujjunkat a fonott előtét zsinór. Horgászhelyünk a Kányanvári-sziget legészakibb pontján található. Bárki könnyedén megtalálja, aki követi a tanösvényt, majd a kiserdőn át a kitaposott utat. Aki ellátogat ide, egy meseszép környezetben töltheti el a horgásznapot. Oho. Az édes ananász újra gazdára talált. Jöhetne egy nagy kárász is, hogy színesítse a zsákmányt. Gábortól a lottószámokat kellene megtudni valahogy. Hogy miért mondom ezt? Ezért. Na milyen hal van a horgomon, mit kívántam? Egy ezüst kárász. 4 kapás, 4 különböző fajta hal. Itt nem volt kérdés, hogy meg akarja enni. Milyen szépen megoldódott már az ananászpelet. Na hát így teljesüljön minden kívánságom. Hogy kimondtam, mondom, milyen jó lenne, ha még jönne egy ezüst kárász is. Itt van, megjött. Van azonban egy szabály, amelyet tudomásul kell venni mindenkinek, aki Magyarországon természetes vízen horgászik, így többek között a Balatonon vagy annak a vízrendszerén, ha ezüstkárászt fog, akkor azt nem engedheti vissza. www.haldorado.hu A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban. www.haldorado.hu Reggel, amikor megérkeztünk, nagyon jó szembefújó északi szelünk volt. Gábor ezt a metodtechnikával rögtön ki is használta, sikerült fogni egy pár szép halat, köztük egy nagyon szép pontyot is. Nekem eddig még kapásom nem volt, viszont így a kora délutáni órákban most egy pár szem spanyol-magyaró bojlival próbálom fölkelteni a halak érdeklődését. Ezt most rácsövezem oda a kiválasztott helyre, és bízom benne, hogy mielőbb megtalálja egy-két ponty az én csalimat is. Nagyon jó megfigyelhető mind itt a Kis Balatonon, mind a Nagy Balatonon, hogy a kapások általában a széllel együtt érkeznek. Abban a pillanatban, hogy kisimul a víztükör, általában megállnak a kapások is. Ilyenkor lehet egy kicsit próbálgatni a csalikkal, vagy esetleg azt, amit most én csinálok, hogy dobócsővel rátetek egy pár szemet a kiválasztott helyre. A dobócső tökéletes használata sok gyakorlást igényel, de ha kellő időt szánunk rá, akár 100 méter feletti távolságra is el tudjuk juttatni vele pontosan a bojli szemeket.
Ugyanoda fog esni. Ahogy kisimult a víz, nagyon meglassult a halfogás. De érdekes módon most is az édes ananászpeletet húzta el a hal, pedig időközben próbálkoztam már több másfajta csalival is, de úgy néz ki a mai nap folyamán ez a number one. Na, lehet tippelni, dévérkeszeg lesz, kárász vagy karikakeszeg. Aha, ez egy kárász, nem is kicsi. Milyen érdekes ez a method feeder technika, gyorsan összegyűjti és megmutatja az előttünk található halakat. Nyilván ez nem válogat, hiszen mint látjátok, van itt ezüstkárász, jött már dévérkeszeg, karikakeszeg, de jött nagyponty is. Szóval ez nem céltudatos pontyhorgászat, hanem method feeder horgászat, amely során, ami előttünk van, mindent szeretnénk megfogni. Az időjárás napközben nyáriasra váltott, így lekerültek a pulóverek és az UV-álló ruházat vált szükségessé. Egy nagyon egyszerű, de annál hatékonyabb metód végszereléket használok. Azt gondolom, hogy nagyon nehéz már egy olyan országban, ahol minden második ember method feeder technikával horgászik, bármi újdonságot ebben a módszerben mutatni, de azért minden alkalommal megtapasztalom azt, hogy mindig lehet apró finom hangolással egy végszereléket jobbá tenni. A végszerelékem lelkét ez a 70 g-os karmokkal ellátott Dart Metal féderkosár alkotja, amelybe egy műanyag vezetőszár csatlakozik bele, ezáltal a távoli dobásokat remekül stabilizálja, gond nélkül lehet vele dobni 110-120, optimális esetben akár 130 méterre is. Amelyről szeretnék külön is beszélni, az a horog, amely method feeder technikához képest nem számít kicsinek a maga 8-as méretével, és jól látható, hogy a horog szárán egy horog befordító műanyag csövecske található, és az alatt van a 10 mm hosszúságú normál csalitüske. Minden kapásom, amely a bocspiccel jelentkezett, amely vagy meggörbítette, vagy visszaengedte, kivétel nélkül a parton landolt. Tehát ennek a hatékony horogbefordítási technikának köszönhetően a hal nem tudja kifújni a horgot, sőt, a megakasztott és kifogott halak döntő többsége hajszálpontosan a szájának a közepébe akasztotta végül a horgot, miközben persze beszippantott és próbált volna kifújni, nem tudott menekülni tőle. Szóval, hogyha azt akarjátok, hogy a kapást végül halfogásra váltsátok, akkor egy ilyen egyszerű technikával ezt még hatékonyabbá tudjátok tenni. Bátortalan kapás a balos féderen. Egyelőre jóval hatékonyabb a féder technika a nagypontyos PVA beges módszerrel szemben. Ha megvan a megfelelő csali, megvan a megfelelő töltet, azért össze lehet csipegetni egy-egy szebb halacskát. Valószínűleg ez is egy kárász lesz. Érdekes módon ők most is aktívak. Aki szereti a kárászokat, szereti a sült kárászt, azoknak ez ideális vízterület. Ráadásul, mint látható, nem is az apróbbak közül valók. Ezek faroktöig mért méretük is meghaladja a 30 cm-t, farokúszóval együtt pedig 36-7 cm hosszú egy ilyen ezüstkárász. Kapásod van, Gábor? Megfoghatom? Vagy? Meg nyugodtan, igen. Szép húsos tömör hal. Nem csoda, hogy szeretik a horgászok. Tényleg centire egyforma. Kicsit dagadtabb a felső talán. Ezek tényleg majdnem centire azonosak. Tehát két dobás, vagy két kapás, két azonos méretű kárász. A kettő szerintem van 3 kg, tuti biztos. Nagyon aktív lett így délutánra a horgászat. Valószínűleg jót tesz a fodozódó vízfelszín, egy kicsit fújja a szél.
már is pesdített a halfogáson. Hát most már csak neked kellene fogni a nagy pontyot. Egyből látszik, hogy ahogy megjött a szél, amit beszéltünk is korábban, egyből megindultak újra a kapások. Jó, hát ilyen ez a horgászat, bízunk benne, hogy a következő egy szép pont lesz. Túravezetővel lehetőség van vízi túrára is. Kenuba ülve csendesen az élővilág zavarása nélkül lehet a rejtett öblöket és víztesteket is bejárni. A Kis-Balatonon lévő mocsarak, nádasok és sekély vízterületek egyedülálló élővilágnak adnak otthont. Nemzetközi természetvédelmi oltalom alatt áll, amely a természetkedvelők, túrázók, fotósok, valamint horgászok egyik kedvenc helyszíne. A nyárfavirágzás idején voltunk itt, amelyet nyári hónak is neveznek. Szerencsére nem zavarta a horgászatot, de ahol összetömörödik, ott tud kellemetlenséget okozni. Akik a különféle virágporokra érzékenyek, allergiások, számíthatnak rá, hogy ekkortájt fokozódni fognak a tüneteik. A lassításon látszik, ez a fenyőféle is mennyi pollent juttat a levegőbe, ha a szél fújja, vagy egy kicsit segítünk neki ebben. De már a sokadik kapás szakít minket félbe, hogy ne csak a természetben gyönyörködjünk. Ezúttal egy szép karikakeszeg volt a vendég. Imádjuk ennek a féderbodnak a spiccét, mert vagy a piros, vagy a sárga szín a változó fényviszony mellett tökéletesen látható. Arról nem is beszélve, hogy könnyedén lehet a nagysúlyú metódféderkosarakat is 100 méter fölé dobni vele. Érdekes módon a bojlis módszer ezen a napon nagyon csendes volt, még egyszer sem csippant meg a kapásjelző. Vajon mi lehet ennek az oka? Most tudod, mi a durva? Ránézek a vízre, ránézek arra a területre, ahova a dobócsővel rádobáltra a bojlit, és szinte látom a pontyokat, hiszen nem egyszer fordulnak. Miért nem eszi meg a te csalidat? Nézd Gábor, ezt sokféleképpen lehetne magyarázni, de talán az első és legfontosabb, hogy nem a legideálisabb időszakban voltunk itt a vízparton. Azért feszített víztükör, fényes nappal, lehet, hogyha maradnánk éjszakára esetleg a holnapi frontba, akkor más lett volna ennek a horgászatnak a képe, de hát ez ilyen, majd legközelebb kiadja. Az biztos, hogy miközben most ezt elmondtad, még 2 nagy pontyot láttam fordulni, de valamiért ügyesen elkerülik a csalidat. Tetsző mint 100, ugye az éjszakai opció, az éjszakai horgászat itt nem játszik. Sajnos a Kányavári szigeten ugye jelenleg tilos az éjszakai horgászat, ugye este 10 és hajnali 6 vagy reggel 6 között tilos a szigeten tartózkodni. Igen. Így mi is be vagyunk korlátozva ebbe az időzónába. Megpróbáltuk, tehát másképp ez nem derült volna ki. Nekem viszont nincs semmilyen hiányérzetem, hiszen a metódféder technika megmutatta azt, hogy milyen halak vannak itt előttünk. Jött egy szép ponty, majd a későbbiek folyamán, hogy kisimult a víz, vagy időnként elkezdett hullámozni, akkor jöttek szép kárászok, keszegfélék. Érdekes, ez a technika mennyivel eredményesebb egy rövid idejű horgászat során, mint mondjuk a céltudatos nagypontyos horgászat, bojlival művelve, úgyhogy több különböző fajtát is kipróbáltál. De hogy mondtad, ne temessük a nagyponty horgászatot? Így van, annyival egészíteném ki a magam részéről, hogy ez nem jelenti azt, ez a mostani pár órás sikertelenség, hogy temetni kell a nagypontyos vonalat egy ilyen rövid horgászat esetében se, ugyanis érdemes olyan időjárási körülményhez igazítani ezt a rövid horgászatot, amikor akár frontbetörés, északi szél, vagy egyéb olyan körülmény van, ami bizakodásra adhat okot, illetve ugye az a reggeli ponty is talán azért érkezett ennyire korán, mert akkor voltunk a kapás időszakban, rögtön bedobás után még a hajnali fényekbe, úgyhogy ez is magyarázata lehet ennek. De nyilván a jót és a rosszat sem kell magyarázni, ez így volt egy kerek nap, megyünk tovább. Még egy érdekes dolog, amit sokan nem tudnak, azért nem táplálkozik aktívan a nagyponty a nappali órákban, mert valószínűleg nem a mederfenéken, hiába maximum 1,20, 1,50 ennek a vízterületnek a mélysége, akkor is a halak döntő többsége elemelkedik. Szinte látjuk a halak hátát, látjuk a hátúszójukat, ahogy átfordulnak, és majd valószínűleg, amikor bestétedik, a víz még jobban megnyugszik, na majd akkor lemennek a mederfenékre és táplálkoznak, amikor már mi a szálláson alszunk. De egy biztos, ha ide jöttök, és a metódféder technikával akartok egy élménydús horgászatot művelni, akkor ne hozzatok semmi mást, mint egy-egy csomaggal ebből a 2 fajta etetőanyagból. Ezt fele-fele arányban keverjétek össze, és hozzatok magatokkal egy doboz Legend Pellet Wafter édes ananász csalit.
ezzel nem tudtak hibázni. Második helyszín. Balaton, középső medence. Szigliget. Keszthelyről a szállásunként szolgáló akvárium apartmanházakból indultunk kora reggel Szigliget felé. Ekkor még gyenge forgalomban tudtunk haladni, volt lehetőségünk gyönyörködni a napfelkeltében vöröslő Badacsonyi hegyben. Gábor és Benő csónakba szállt, és már hajóztak is a Tapolca-patakon a Balaton irányába. Ez a patakrendszer több ágból áll. Főleg a környék karstvizei táplálják, de a hideg karstvíz mellett megtalálható benne a mélyből érkező termál jellegű víz is. Szigliget régen félszigetszerű terület volt, mocsaras, vizes részek vették körül. Ebből mára csak az ősnádasok maradtak meg, hatalmas életteret biztosítva a környék madárvilágának. A Balatonnak az egyik olyan újabb vadregényes területe, amelyről ha nem tudnánk, hogy valóban a Balatonhoz tartozik, annak szerves, elválaszthatatlan része, akkor talán el sem hinnék, hogy van ilyen része is. Hát van, a képsorok ezt mutatják be. A keskeny csatornán, amely egyben a Tapolca-patak medre, éppen csak elfér egy csónak. Mi történik, ha szemből is érkezik valaki? Hát ezt nem tudtuk meg, mert szerencsére nem volt nagy a kora reggeli órákban a forgalom. Több ilyen patak, ér és csatorna is táplálja a Balatont, de a Zala folyó mellett ez az egyik legnagyobb vízhozamú. Jól látható, hogy a kristálytiszta karstvíz hogyan keveredik el a Balaton zavaros vizével, és merre halad tovább az áramlatok segítségével. Benőnek volt egy zseniális ötlete, amelyet a természet ihletett. Mi történik a háttérben az ősnádas szélében vagy csűrűjében? Jelenleg aktívan zajlik a keszegek és kárászok tavaszi násza, úgyhogy ez egy kiváló alkalmat jelentett arra, hogy kijöjjünk és esetleg megpróbáljunk egy-két szép bajszost harcsát fogni. Bár az időjárás nem mutatja épp a legszebb arcát, mert a viharos északi szél és az éjszaka érkezett hidegfront lehűléssel sokat nem könnyít a dolgunkon. Olyannyira, hogy reggel, amikor jöttünk ide, az ország nagy területén fagypont alatti hőmérséklet volt, így itt is, nem véletlen vagyunk ennyire fölöltözve még most is. Igen, az évszakhoz képest nagyon hidegen indult a reggel, nekem a kocsim szintén mínuszfokot jelzett, illetve most, hogyha a szonárnak a kijelzőire pillantok, akkor nem éri el a víz a 12 fokot, ami az évszakhoz képest eléggé alul marad az átlagtól. Ennek ellenére úgy voltunk vele, hogy mégis jobb egy nap a vizen, mint otthon, úgyhogy miért ne jöjjünk ki. Igen, ez pihenő nap lett volna, ami olyan jó pihenésre sikeredett, hogy ismét vízre szálltunk, vagy horgászatot terveztünk. Nyilván csak az fog harcsát, vagy csak az fog bármilyen egyéb halat, aki a vizen van is próbálkozik. Otthonról nehéz lenne, úgyhogy mi megkergetjük tovább most a halakat, aztán meglátjuk, hogy esetleg a nap végéig megtisztel bennünket egy vagy akár több darab. Ugye az sem titok, hogy április utolsó napja, 30-a van. Hány nap még a harcsatilalom kezdetéig? Ugye a közeledő hosszú hétvége miatt később kezdődik a harcsatilalom, jövő hét hétfőn, ami május 4-e lesz, de hát sikerült kicsábítanom téged ide a Balaton hátára. Nem volt nehéz a békát sokat nem kellett győzködni. Nem volt nehéz a békátónak ugrasztani. Beszéljünk még arról, hogy az évnek ebben az időszakában milyen szabályok mellett, milyen módszerekkel lehet harcsára horgászni. Nagyon fontos, hogy a tavaszi időszakban ugye szigorúan tilos minden egyéb műcsali, tízer, wobbler, sőt még az élőhal, halszelet vagy bármilyen egyéb csali harcsahorgászat esetében kizárólag puha testűvel, azaz gilisztával, illetve nadállyal lehet és engedélyezett ilyenkor a horgászat. Igen, ezt tűztük föl mi is a horgunkra, szép nagy nadálycsokrot. Plusz kis csokrokat tettünk fel, ezzel próbáljuk a bajszosokat megfogni, tehát akkor ez egy úszós készséggel kombinálva az engedélyezett. Így van, és ami nagyon-nagyon fontos, hogy mi most csónakból horgászunk ugyebár, de erre is egy nagyon szigorúan ellenőrzött szabály van, ez pedig a csónakos tilalom, ami a északi parton 50 méteres sávot engedélyez, tehát nekünk kizárólag a parti nádas mentén 50 méteres sávban engedélyezett a horgászat, ezt elhagyni és ezen kívül horgászni szigorúan tilos. Az aktuális helyzetet kihasználva egyébként, ha még lehetne, sem hagynánk el ezt az 50 méteres sávot, hiszen hát az élet az itt hemzseg. Itt próbálnak ugye az ívókeszegek közül vámot szedni a harcsák, mi pedig őket próbáljuk megvámolni. Szóval ez a mai nap egy bónusz track, aztán, hogy
végül fogunk harcsát vagy sem, sikerül-e túljárni az eszükön vagy sem, az a nap végére kiderül, egy biztos, csodálattal nézem mindazt, ami körbevesz minket, a háttér gyönyörű, ott a Badacsony, mellett a Szigligeti vár, csodaszép ez a környezet, és örülök annak, hogy még van ilyen érintetlen ősnáros a Balatonon, ahol tudnak ívni a halak. Ilyen kilátás mellett a halfogás már csak bónusz, úgyhogy élvezzük a napot, aztán nyomjuk tovább. Oké. Keressük a harcsákat. Jöjj, nágycsomó. A horgászat metodikája az, hogy a szélvizeket lassan, óvatosan járva, a halak felszínközeli mozgásait, rablásait figyelve, valamint a szonár képernyőjén megjelenő jeleket kielemezve, a sekély vízben próbálunk minél közelebb kerülni a harcsákhoz. Ha megvan a biztos támpont, akkor megpróbáljuk elédobni a nadállyal csalizott úszós szereléket. Bár a keszegek hemzsegtek a nádtorzsák környékén, de az éjszakai fagyok a harcsákat mégis a távolabbi, mélyebb vizekbe tolták be. Hiába fröcsögtek ott a keszegek, nem vagy csak elvétve láttunk egy-egy harit, amik a keszegekre vadásznának. Hatalmas életteret biztosít ez az ősnádas a Balatonon. Ideális számos halfajnak az ívásra, újabb generációk születésére. Ameddig Gábor és Benő harcsákat keresnek, nézzünk szét egy kicsit magasabbról. A Balaton, vagy ahogy sokan nevezik, a Magyar-tenger, Közép-Európa legnagyobb tava. Hossza nagyjából 77 km, legnagyobb szélessége 12,7 km, amely Balatonvilágos és Balatonalmádi között mérhető, míg a Tihanyi-szorosnál mindössze 1,5 kilométerre szűkül össze. Vízfelülete megközelíti a 600 négyzetkilométert, partvonalának hossza pedig mintegy 235 kilométer. Átlagos mélysége csupán 3,2-3,3 méter, legmélyebb pontja a Tihanyi kút térségében található, ahol a vízmélység átlépi a 11 métert. A Balaton geológiai szempontból fiatal tónak számít. Medencéje 20 000 évvel ezelőtt alakult ki tektonikus mozgások következtében. A földkéreg törései mentén kialakult mélyedésekben gyűlt össze a víz, amelyből létrejött a mai Balaton. A tó környékének vulkanikus múltját a tanúhegyek, például a Badacsony vagy a Szent-György-hegy ma is látványosan őrzik. A Szigliget-Tapolca térség geológiája nagyon különleges. Régi vulkánok maradványait lehet felfedezni mindenfelé, amik alatt hatalmas karstvízrendszer van. Emiatt van a sok forrás, barlang és vízjárat is. Legismertebb ilyen a tapolcai Tavas-barlang. Ha valaki erre jár, a Szigligeti várat mindenképp látogassa meg, már csak a csodálatos panoráma miatt is. A horgászok számára a Balaton különleges világ. Itt minden kapás mögött ott rejlik a lehetőség egy életre szóló élményre. Ez a mai napi horgászat is megmutatta azt, hogy nem egyszerű a Balatonon eredményesen horgászni, főleg akkor, hogyha egy adott módszerrel, egy adott célhalat próbálunk meg mindenáron megfogni. Nagyon sok helyen voltunk, nagyon sok helyen próbálkoztunk, de úgy néz ki, hogy a körülmények nem ideálisak a harcsa megfogásához jelen pillanatban. A szél is, a hullámzás is erősödik, ez a folyamatos, csapkodó, locsogó hang sem tesz jót ennek a módszernek. De hát nem magyarázkodunk, a horgászat már csak ilyen. Megyünk tovább, aztán bízunk benne, hogy a következő horgászatunk, amely mi lesz, Benő? Várnak bennünket a nagypontyok. Ott majd remélhetőleg sikerrel járunk, illetve hát ilyen a Balaton. Tehát most szép is lenne, nem, hogyha minden alkalommal, minden helyszínen életünk halát fognánk meg. Ez az egész, ez így kerek és így hiteles. Így van. Irány tovább. Hajrá, csapassuk! Harmadik helyszín. Balaton középső medence. Ábrahám-hegy. Egy újabb közös horgászatra készülünk Benővel. Ezúttal a célhalaink egyértelműen a kapitális nagyméretű balatoni pontyok. Mindent úgy állítottunk össze, ferszelést, végszeléket, hogy ki tudjuk szelektálni, és meg tudjuk fogni ezeket a hőn áhított balatoni nagy pontyokat. Nemrég még
másodfokú viharjelzés volt, elég erőteljesen villogott a jelzőlámpa. Most levették már első fokra, ilyenkor már vízre lehet szállni, de az elmúlt időszak, amíg vártuk, hogy a viharjelzés, illetve a szélerősség csillapodjon, az sem telt tétlenül. Mint látjátok, minden elő van már készítve, illetve az időt kihasználva kötöttünk pár darab horogelőkét. Menő, ha elkészült, akkor mutass egy újabbat, hogy mi az az apróság, mi az a neked bevált horogelőke típus, amely itt az egyik legeredményesebb, mert hát minden az apró részleteken múlik. Így néz ki most az előke, Gábor, amit kötöttem. Ezt egy 30-as csalihoz alakítottam ki. Úgy gondolom, hogy elég meleg már a víz, és indokolt a 30-as csali méret, úgyhogy ezzel fogjuk kezdeni a horgászatot. Igazából teljesen rendben van, hogy viharjelzéssel indult, mert legalább volt időnk mindenre így a horgászat elején. Hasznosan töltöttük az időt, mint azt említetted, de most nincs más hátra, mint lassan ezt a készelőket bevisszük, és várjuk az első kapásokat. Maradjunk egy pillanatra a horogelőkénél. Ugye mi is meg szoktuk minden alkalommal hámozni a horogtól, ugye bevonatú zsinort használunk, horogtól számítva egy olyan 2-3 cm-t. Te oda teszel sörétolmot? Igen, mindjárt föl fog kerülni egy sörétolom, illetve még egy befordító az, amit ide most föl fogok helyezni. Ez a kínálatunkban elérhető Tungsten Aligner nagyobbik mérete, ugye a 2-es horoghoz ez a méret abszolút indokolt, ez így tökéletes pozíciót fog ölteni, és akkor illetve az általad említett sörétólommal válik majd teljessé ez az előke, amit most rögtön föl is teszek. Ráhelyezem az előkére még ezt a gumihüvelyt, gumikúpot, amivel ugye a quick change forgóba tudom rögzíteni, és akkor nincs más hátra, mint meghatározom a hosszát, és rákötöm a végfület. Mekkora az ideális hossz, ami neked itt bevált, amivel kezdjük a horgászatot? Mindenki másra esküszik a Balatonon. Ugye itt az iszapvastagság is meghatározó, mekkora súllyal és milyen távolságra horgászunk, de én úgy gondolom, hogy átlagban ez a 25-30 centi az, ami indokolt, és mi is ezzel fogjuk most kezdeni a horgászatot, aztán meglátjuk, hogy kell-e változtatnunk, majd az akadások jó visszajelzést fognak szolgálni, hogy alulra, középre hogyan fog pozícionálni a horog, és akkor annak függvényében módosítunk az előkén, ha kell. Mielőtt a szél letakarít mindent, pakoljunk el minden apróságot, aztán mehetünk se vízre. Legyen így, vágjunk neki a horgászat egyik legizgalmasabb részének, keressük meg a halakat, meg a helyeket. Annyi előnyünk már lesz, hogy azért ez a pálya számomra nem ismeretlen. Itt fogtam az első 25 kg feletti pontyomat, valami hasonlót kívánok magunknak a következő napokra. Így legyen. Hajrá! A többnapos nagyponty horgászat során nem kell kapkodni. Ez nem jelenti azt, hogy korlátlan idő áll a rendelkezésünkre. Sokkal fontosabb, hogy gondoljuk át a horgászat minden részletét, készítsünk elő mindent, amire szükség lehet. Jelen esetben a helykereséshez szükségünk lesz tapogatórúdra, majd a helyek megjelöléséhez világító dőlőgólyákra. A világítást minden esetben még a parton ellenőrizzük le. Nyomnák egy csukafejest itt most hátra. Az nagyon jó lenne. Nem baj, vízimentő vagyok, hamar kiszednélek. Jó van. Ez megnyugtató. Mi ugye most az északi parton vagyunk, itt 350 méterig lehet behúzni. Hogyan tudjuk ezt pontosan kimérni? Van egy nagyon hasznos applikáció, aminek van ingyenesen elérhető változata is, ez az úgynevezett Fishing Points. Ez nagyon hasznos applikáció, én nagyon sokat használom a Balatonon, de egyébként az oldallátós szonárom segítségével is ezt könnyedén meg tudom tenni. Fontos vízemenetelkor, hogy lejelöljük a koordinátáját a táborunknak. Ezt nyomkodtad, amikor elindultunk. Így van, lejelöltem a távolságot, innentől kezdve pontosan minden pillanatban látom, hogy hány méterre vagyok, innentől kezdve nincs nehéz dolgunk. És betartjuk maximálisan a szabályokat. Ez evidens. Dugjuk le itt a tapogatót? Már itt? Aha, föl se kell állni feltétlen hozzá, csak nézd meg, ellenőrizd le. Itt kemény lesz az alja. Teteje kemény, így van. Csörög, igen. Az jó, tehát nem az a lényeg, most hiába át tudod törni, hogy letolt fél méterre, de a tetejét kell mindig nézni. Ugye nagyon fontos az, hogy sokan azt gondolják, látva a balatoni nagypontyokat, azoknak a fotóit, hogy bárhol bedobsz, bárhol leteszed a végszelékedet, mindenhol fogsz nagypontyot. Most nem véletlen van nálunk tapogatórúd. Jelen pillanatban a te tapasztalataid alapján mit kell keresnünk ebben az időszakban, hol érdemes a végszelékeket majd letenni? Ez gyakorlatilag nem lehet időszakosan lebontani, mert minden évszakban, minden időszakban azt kell megkeresni, hogy a feltételezett nagyponty, ami a célhalunk, az hol fog táplálkozni. Ugye ilyenkor meg kell keresnünk azokat a textúrákat, meder alakulatokat, főként táplálékot egyébként, tehát a kagyló, vándorkagyló, illetve a szúnyog lárva, aminek majd a rétegződését, illetve az elhelyezkedését kell megtalálnunk.
Utána pedig összerakni, hogy az a nagy ponty, amit meg szeretnénk fogni, hol fog táplálkozni. Ugye a ponty úgy táplálkozik, hogy a legkevesebb energia befordítása vagy ráfordítása a legtöbb energiát tudja begyűjteni. Tehát ő nem fog kitúrni egy focipálnyi, hektárnyi iszapot, kagylót, bármit, ő meg fogja keresni azt az egy-egy pontot, ahol ő oda megy, megeszi, amire szüksége van, és köszöni szépen. Hát magyarul, ahol a legtöményebben van a szúnyoglárva, vagy a vándorkagyló, friss vándorkagyló, amit meg tud enni, nem? Majdnem. Ennyire sajnos mégsem egyszerű, mert most vegyünk egy kagylópadot például, ahol elterül hosszan egy kagylópad, mi alapján döntöd, hogy melyik oldalát horgászod meg, vagy éppen rá, vagy hova? Na ezt vágom, és akkor te ez alapján, amikor megvan a kagylópad, hova teszed le? A jobb oldalára, bal oldalára, közepére, sűrűjébe? Ez rengeteg mindentől függ. Itt alapul kell venni a szelet, áramlatot, iszapot, hogy egyáltalán melyik Na jó, oldala... egyszerűsítsük. Most hova fogjuk letenni, ha találunk egy ilyet? Most megpróbáljuk megkeresni először azt, hogy mi van pontosan előttünk. Itt lesz előttünk egy mesterséges akadó, illetve egyéb iszapváltók, illetve majd a szonár segítségével megnézzük, hogy a halak egyáltalán az előttünk található zónában hol tartózkodnak. Tehát, hogyha 170 méteren látunk 3 darab 20 kilós pontyot, nem fogunk 300 méterre horgászni. Ennyi. Tehát felesleges. Szólj, amikor ledugjam a tapogatórudat. Peti, áll a süllő az akadón! Ez az operatőr kollégáknak szól. ott a süllő, nézd meg vastagon. 1, 2, 3, Peti mindjárt izgatott lett. 4. Mekkora süllők. Az igen. Visszább megyek egy kicsit oda, amit az előbb láttunk. Már túlságosan lágy az iszap. Visszább megyünk, mert lejjebb tolt a szél. Milyen érdekes, hogy a stégről tükörsimának tűnt a víz, ahogy kijöttünk a nyílt vízterületre, mindjárt érződik a hullámzás. Nagyon csalóka, ugye kijöttünk a hegyek árnyékából, ilyenkor Aha. a szél, hátszél, északi szél esetében később ér le a vízre, ezért nagyon fontos, hogy mindig tájékozódjunk az időjárás előrejelzésről, meg a viharjelzésről, mert sokszor a parton nem tűnik veszedelmesnek, kijön az ember a vízre, aztán kiköt a túlparton, valahol összeszedik. Itt jó kopog. Hallod? Szinte? Ígéretes, nem? Aha. Nézzem meg. Irányítsam? Nem kell. Na, ez jó, az nagyon jó itt. Mert van ettől még mélyebb iszap, vagy még kevesebb Hogyne. iszap? Itt az iszapnak a textúráját néztem. Ezen az iszap rétegen, ahol alapvetően most vagyunk, itt egy váltó található, ezen a mélységen még nagyon jól lehet prezentálni a csalit. Aha, tehát nem süllyed el az iszapban. Igen, ez nekünk még ideális. Itt kell megtalálni azt a sávot, ahol átvált. Egyébként botot meg nem hoztunk be. Mit? Botot nem hoztunk be. Nem baj, mehet. Nyomkodjon bele? De megcsinálom, ilyen pont rá tudok így fordulni. Oké. Jó, így biztos benne van. Látogass el Dél-Magyarország egyik legkedveltebb horgászparkjába, az Ezüst-tó horgászcentrumba. Az igényesen kialakított területen 45 horgászállás várja a horgászni vágyókat, ami horgászversenyek megrendezésére is alkalmas. Az élmény és a halfogás garantált. Ha több napra érkezel, 4 teljesen felszerelt vízparti vendégház áll a rendelkezésedre. Csak kilépsz az ajtón, és már horgászhatsz is. Várunk szeretettel Kiskunhalason, az Ezüst-tó horgászcentrumban. A késő délután már a helykereséssel telt. Ennek a fajta horgászatnak a sikeressége már ezekben az órákban eldőlhet. Ha nem megfelelő helyen tesszük majd le a végszerelékeket, akkor kapás nélkül őrizhetjük botjainkat a következő napokban. Szolyák Benedek, vagy ahogy mi becézzük Benő, a Haldorado Carp Team legfiatalabb tagja, de elképesztően tehetséges és ügyes horgász. Mindössze 23 éves, de a sok évtizedes tapasztalattal rendelkező nagy balatoni horgászokkal is felveszi a versenyt. Nagyon éles szemű, nagyon jó meglátásokkal megáldott, gondolkodó horgász.
Gyakorta keveredett Gáborral szakmai vitába, de Gábor is kellően bölcs ahhoz, hogy gyorsan belássa, ez nem az egóról, hanem a közös sikerről szól. Szűk 72 órában határozták meg a nagy pontyhorgászat időtartamát, ennyi idő állt rendelkezésre erre a módszerre. Összehangolt csapatmunka és Benő Balaton ismerete nélkül ez már az indulás pillanatában kudarcra lett volna ítélve. Megvannak a jónak vélt helyek, következhet a végszerelékek behúzása. Egyesével, a legalaposabban elhelyezve minden egyes csalit, a mederfenéken gondosan eligazgatva. Az lényeg, hogy a csalit kell mindig figyelni, hogy a csali ne lökődjön vissza. Aha, látom. És ennyi. Aha. Így. És nem nagyon nagy, tehát ennyit emelek rá, nézd. Elemelem. Elemelem. Oké. Első éjszaka. Mert a bójára is, és a bójára is kicsit még egy marékkal. Oda a bójához? Bójához. Így, terítve. Tökéletes. Jó. De miért emelsz rá, hogyha tökéletes volt a leengedés? Tessék? Miért emelsz rá, hogy kicsit úgy elhúzd? Az ulmot emeled ki, mert amikor először elfekteted, akkor belecuppanik, utána gyakorlatilag rálazik. Hát ugye ahol az áramlat, ugye a szél megtolja az áramlatot, a hal az áramlattal fog jönni legelőször, ott fog találkozni, ahol a kagylókat van, jön a széllel, az igen. a határa, hogy most horgászunk. Egy etetőhajóval meg se lehet közelíteni ezt a pontosságot. Ahogy kihullik, majd a mederfenékre huppan a teljes végszerelék, bizonytalan a horogelőke helyes pozíciója. De mi azt szeretnénk, hogy minden egyes kapást halra tudjunk váltani. Ehhez kell a maximális precizitás. Ahogy Gábor szokta mondani, pici puzzle darabokból áll össze végül a teljes kép, ha akár egy is hibázik, akkor a siker elmarad. Pár szem bojli kerül csupán a horog köré etetés gyanánt. Ha ez megvan, akkor irány a part, amelyet nyílegyenesen kell megcélozni, hogy minél kevesebb hasa legyen főzsinórunknak. Mind a 4 szerelék beélesítve, jöhetnek a halak. A nádirigók mellett egy pár fülemüle jelent meg a környező nyárfákon. Nem véletlenül hazánk legszebb hangú énekes madara, csalogánynak is szokás nevezni. Egy gyors szavazást indítottunk, csapatunk tagjai választhattak, melyiken lesz legelőször kapás. Hamarosan kiderül, ki nyert. Takács Péternek a botja sülte. Erre engem nem engedtetek fogadni. Úgy jó a víz most. Nagyon halfogó idő van, úgyhogy én mondtam, hogy év fölött megjön az első.
Ami elhúzza, az a jó hal. De a ejtős kapással viszont nem zárod ki, hogy rossz hal. Csak laza zsinórral, mert az akadón keresztül fogjuk fölvenni ugye a zsinort, tudod? Igen. Úgy van, hogy azért ami elszalad vele, az biztos, hogy jobb hal. És az a legjobb általában, hogy feszítve is tartja, tehát ami kitartja végig a súlyt, visszatart. És ez pedig az akadó, vagy a kagylópad jobb széle. Így van, így van. Hány óra van, azt tudod? 11 lesz. Van nálad telefon? Aha. Mindjárt mondom neked perce pontosan. 22:51. Aha. Ott a bal oldali bója. Lesz elakadva először. Líder, nagyon jó. Na, beérkezett a líder, aha. Szedheted nyugodtan föl a zsinort, itt már valószínűleg irányt váltott a hal. Így van. Igen. Az ólom valószínűleg föl fog pattanni valahol az iszapból. Sokat nem ment el vele. Na, most van meg a kontakt. Meg vagyunk. Itt is van a halunk. Várj. Oké. Megvan. Csinált egy kis gavajodást. Igen. Na majd ezt mindjárt orvosoljuk. Na hát egy elég jellegzetes halkezdésnek egy pupos. kvázi módó. Kvázi módó. Nyomtatom ezt. Éppen, hogy a szélét is Mekkora nagyon szája van, hallod? Azt majd boncoljuk. Azt nem mondhatnám, hogy a Balaton legszebb pontját sikerült megfogni, de hogy az egyik legkülönlegesebb, az nem kérdés. Ennyi. Szerintem kezdésnek ismételten nagyon jól indul ez a horgászat. Ilyen rövid idő alatt egyből egy ilyen szép hal. Megmutatod, hogy az első nap, éjfél előtt megjön az első ponty. Pár órával gyakorlatilag a behúzás után. Ha mindent jól csinál az ember, jó helyen, jó csalival, így indul a horgászat. Nagyszerű. És még gyakorlatilag előttünk az egész éjszaka, úgyhogy megyünk tovább. Bízunk benne, hogy egy-két szép még megköszönt bennünket álmunkból. Beköszönt. Ja. Apád olyan ide küldjed. Üresen nem megyünk ki. A csali ajszellőkére felfűzve, a szellék újra beélesítve, letesszük, és így megyünk ki. Minden apró részletnek jelentősége van. Tökéletes. Ez az. Nagyon fontos, hogyan helyezzük le a megyelfenékre a végszeléket, véletlenül se gubancolódjon össze a horogelőke. A lerakás után finoman ráemeltem, az iszapból kivettem az ólomnehezéket. Okay. Mehetünk kifelé. Átjövünk többi zsinat fölött. Benni, mit mondtál? Mikor jön a következő ponty? Hát véleményem szerint valamivel 2 óra után. Most az első találatom bejött, úgyhogy majd meglátjuk, hogy a következő is. Persze nem bánjuk, ha előbb, de addig lápjánunk egy kicsit, mert hosszú nap volt. Így legyen. Nem jött be Benő tippje. Ő sem tévedhetetlen, az éjszaka további része csendesen, esemény nélkül telt el. Napfelkeltekor egy Nádi Rigó döntött úgy, hogy a sátrunk mellett kezdi el énekét, jelezve a többieknek, hogy ő már felkelt, ideje volna nektek is felkelni, lusta népség. Nem a legszebb énekhangú madarunk, ráadásul a nap 24 órájában képes rázendíteni, viszont kétség kívül a náddal szegélyezett vízpartok ikonikus madara. Egy biztos,
Nélküle sokkal szegényebb lenne a világunk. Ki korán kell, aranyat lel, tartja a népi mondás. Hát mi, ha aranyat nem is találtunk, de nem hétköznapi látványban volt részünk a napfelkelte utáni percekben. A Balaton minden része csodás, és aki nyitott szemmel jár, mindig megtalálja a csodát. Élvezd te is a látványt, élvezd a természet hangját. Ha becsukod a szemed, talán te is úgy érzed, mintha itt lennél velünk a Balatonparton. A nádas rejtekében egy hattyú ült a tojásokon, a vízen ringatozó hatalmas fészkén. Becsülettel várta a párját, hogy a megérkezése után el tudjon menni ő is végre enni. Egy percre sem hagyta őrizetlenül a fészket, nem hagyta, hogy kihűljenek a tojások. A reggeli órák csendesek voltak, de a hullámzás kezdett felerősödni, amelyről tudtuk, nem teszi majd kellemessé a hajózást a nyílt vízen. Aztán megjött végre az első nappali kapás is. Nézd csak, Gábor, bal szélső, hogy feszíti? Oké. Okay. Összerakod addig a csónakot? Nyomozom a botot. Intézem. Mentem elé. Aha. Ja, húzza. Annyira csuromvíz lesz a seggem ebbe a hullámba. Úgyhogy én szerintem... Fontos, hogy ilyenkor laza zsinórral megyünk rá, úgymond a halra, tehát ilyenkor még sokáig nincs kontakt, amint beér az előtét zsinór, utána kezdődik majd. Igaz? Így van, most ért be, ilyenkor elkezdjük már egy picit feszíteni, de kontakt és úgymond fárasztás akkor kezdődik, amikor fölé értünk a halnak, tehát nem kezdem el 20-30 méterről tépni. Azért van a csónak, hogy fölé menjünk ilyenkor. Dombocska hal lesz. Úgyhogy. Szépen görbíti a botot. Megdolgoztatja itt a hullámok hátán. Nem lesz egy óriás, de már kicsit fürgébb. Úgy. Szuper. Ez meleg van. Csali milyen jól bírja még. Trill Force, nem hiába az egyik kedvencem. Ja. Egy méretét meghazudtoló szép pikkelyes itt a délelőtti órákban. Nem nagy, de annál erősebb és szebb. Az éjszakai kapás elmaradt, de kárpótolt minket ez a Így van. délelőtti ponty. Jobb később, mint soha, megengedem is vissza. Hogy időt nyerjünk, a csalizást a csónakban végezzük minden esetben. Felesleges ezért partra menni majd újra a vízre. Ezért kell, hogy legyen nálunk tartalék horogelőke, gyors kapocs, ólomnehezék, gumikúp, fűzőtű, csalistopper és persze csali is. Az erősödő hullámzásban nem könnyű a csónakot a megfelelő helyre kormányozni, majd a végszereléket precízen a helyére tenni. Ez nekünk sem mindig sikerült, de ha bármi kételj felmerül, ha úgy érezzük, hogy valami nem stimmel, azonnal korrigáljuk azt. Nincs annál rosszabb, mint amikor a parton vagy a stégen azon jár az agyunk, hogy nem volt tökéletes a horog lerakása. Vagy az is lehet, hogy összegubancolódott az előkénk.
Ha ilyen érzésünk van, az feszültséget, bizonytalanságot szül, és rányomja a bélyegét a horgászatra. Ha minden tökéletesen van előkészítve, akkor is van min agyalni, amíg újra meg nem szólal a kapásjelző hangja. Míg a vízen voltunk, megérkezett a hattyú párja is, aki a fészek javításába kezdett. Zajlott az élet a sátraink mögött a nádasban. Ritka az ilyen agresszív kapás a nappali időszakban, de kapkodásnak helye nincs. Elsőként le kell venni a swingerként elhelyezett nagy olmot, majd utána a zsinórsüllyesztő nehezéket. Oké, ez is lejött. Ne legyen útba. Benő már előkészítette a csónakot. Minden rád vár, Gábor. Mehetünk. Ránk vár. Leütjük a nagy szemüt. Mentő mellé, mit van? Ja, nem árt, ha kiakasztom a csónakot. Oké. Az a reggel közösen visszahúzott bot. Igen. Azok, akik még nem horgáztak így módon a Balatonon, és azt látják, hogy egy ilyen lélekvesztő gumicsónakban ülünk. Most persze nincs nagy hullámzás, de azért lényegesen nagyobb hullámzásban is, már nyilvánvaló, amikor nincs másodfok, vízre lehet ezzel jönni. Na kapaszkodjatok meg, ezek sokkal, de sokkal biztonságosabbak, mint egy átlagos bármilyen csónak. Ezt már számos alkalommal bizonyítottuk, számos alkalommal bemutattuk, kezdve a Tisza-tavi túránktól, több ilyen balatoni vagy nagyvízi túrán bizonyították a hihetetlen stabilitásukat, és óriási előnyük ezeknek a gumicsónakoknak, hogy felülnek a hullámzásra, ha közben irányt váltott. Szóval a lényeg, biztonságban vagyunk ebben a kisméretű gumicsónakban, mert ez felül a hullámzáson, hopp, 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 és biztonsággal lehet fárasztani a halat, biztonsággal lehet bevinni a végszereléket. Gyorsak az irányváltásai. Pedig 30-as golyó került föl. Ez már jobb hal lesz. Már látom. Oha, Azt mondom, ez már jobb oho. hal lesz. Milyen csalóka? Ez Hogyne már ez? szép hal, szép nagy hal. Szép vastaghátú balatoni tőponty. Olyan, amelyre vágyunk. Az 20-as hal. Ez gyönyörű. Bravo, Gábor. Szép. Csapatmunka, Hát ez már a miénk. fényes nappal, Ennyi. gyönyörű. Hát ilyen Úristen, 18-19 biztos. Ez gyönyörű. Nyurga, szép az nagyon hosszú, hiányzik a hasa neki, de hossza nagyon szép. olyan, mint mi vagyunk, egy nyurga. Gyönyörű. Na, ez már nagyon jó. 70 cm felett, orrcsúcstól faroktóig mérve ki lehet vinni partra, lehet mérlegelni. Az attól kisebb halakat a megfogásuk után azonnal vissza kell engedni. Tartsd meg a bölcsőt. Tartom. Hát ez bőven meghaladja 70 cm-t. És Milyen hozzá. nyurga, te jó Isten. Hát ez nagyon hosszú hal. Brutálisan szép hal. Gyönyörű. Hát ez gyönyörű. Na, gyors, menjünk kifelé. Tudod, mi a durva? Ez egy megnövelt hosszúságú ponybölcső, a teljes hossza 120 cm, és ez a hal a teljes hosszát tekintve majdnem kitölti. Hát ritka az ilyen nyurga, még a Balaton is. Ez hibátlan hal. Minden pikkelye, minden úszója tökéletes. Nem hiába volt ilyen erős, azért volt a kapás is ennyire agresszív, meg a fárasztás is ennyire intenzív. Imádom a nagyponty horgászatot. Imádom, amikor valami ilyen eredményesen jól alakul. Hány órája horgászunk, Gábor? Számon tartod? Nincs még 24 órája. Balatoni sudár, az igazi klasszikus. Ja igen, ez a jó megnevezés. Igazi balatoni sudár. Hát ilyen egy igazi őshonos Balaton lakó nagyponty.
Szép volt. Gyönyörű munka. Folytassuk. Nem egész 24 órával ezelőtt kezdtük meg a horgászatot. Ez időszak alatt fogtunk 5 nagytestű halat, a legnagyobb az közel volt a 20 kg-hoz. Azt gondolom, hogy ettől dinamikusabb és eredményesebb kezdést nehezen tudtunk volna elképzelni, úgyhogy mögöttünk van 60 000 hektár vízfelület. Nem véletlenül sorakoztattuk fel itt az asztalkán azokat a csalogatóanyagokat, azokat a bojlikat, amikkel horgászunk. De anélkül, hogy magam ellen beszélnék, hozzá kell azt is tennem, hogy sokszor a legtöbb horgász túlságosan nagy jelentőséget tulajdonít a bojlinak, vagy az általa használt csalinak. És én azt gondolom, hogy ha úgy értékelni kellene, hogy az eredményességben hány százalékot tud hozzátenni a csali, nyilvánvaló nagyon fontos, de 50%-nál többet szerintem nem szabad neki tulajdonítani, hiszen rendkívül fontos a megfelelő végszerelék, rendkívül fontos egy ilyen nagy vízterületen a helykeresés, amelyről már korábban részletesen beszéltünk. De egy biztos, a megfelelő csalogatóanyag nélkül, amelyek képesek arra, hogy szelektálják a halakat, nehéz persze eredményesnek lenni, és mi nem véletlenül választottuk ezeket, ugyanis Benő, amit itt idén tavasszal produkáltál, vagy már az elmúlt év végén is, hát az brutális. Hány darab 20 feletti balatoni nagyponty fölött jársz, amit ebben a rövid időszakban fogtál? Egy nagyon eredményes fél év van mögöttem, ugyanis tavaly október utolsó napján sikerült megdöntenem az új egyéni rekordomat, mind a Balatonon, mind pedig összességében, egy gyönyörű 27 kg feletti pikkelyessel, amit pedig az idei év adott számomra, az nehéz szavakba önteni, ugyanis most tavasszal 6 darab 20 kg feletti pontyot sikerült innen a Balatonból fognom, melyek közül egy átlépte a 25 kilót, egy pedig 20 dekahíján majdnem megközelítette, és ez mind a Krillforce termékcsaládnak az eredménye, illetve nyilván egy jól felépített stratégiának, aminek az egyik fontos és meghatározó eleme a csali. Őszintén gratulálok most is ezekhez a fantasztikus méretű balatoni pontyokhoz, de ugye most nekünk nincsen túl sok időnk, hiszen várnak még ránk újabb helyszínek, újabb horgászmódszerek, és ugye 72 órában határoztuk meg ennek a rövid nagypontyos túrának az időtartamát, 3 éjszaka van összesen, ebből egy már elment. Egészen másként kell felépíteni a horgászat stratégiáját ez alatt a viszonylag rövid idő alatt, mint amikor mondjuk rendelkezésünkre áll egy hét. Beszél röviden erről a stratégiáról, mert ugye ahhoz képest, hogy nagy halakra horgászunk, ahhoz képest, hogy kifejezetten kapitális méretű pontyokat szeretnénk fogni, relatíve kevés csalogatóanyag van nálunk. 3 vödör valami meg van töltve, és ebből is alig fogyott. Az emberek döntő többségében, aki nem műveli gyakran ezt a módszert, az a kép jelenik meg, hogyha nagypontyra horgászunk, akkor minimum egy 50 kg bojlit be kell szórni, mellé egy 100 kg főtt magvat, és akkor majd megjönnek a nagy halak. Ezzel ellentétben mi csak csipegetünk, vagy szórogatunk nekik valamit. Mesélj erről, hogy miért alakult ez így ki, és miért ennyire eredményes. Először is nagyon köszönöm a gratulációt, utána pedig válaszolok a kérdésedre, Gábor. Röviden leegyszerűsítve, egy 3 napos horgászat esetében nincs arra időnk és lehetőségünk, hogy megvárjuk azt, hogy a pontyok megtaláljanak bennünket, vagy éppen az etetésünket. Ilyenkor föl kell gyorsítani a horgászatnak a metodikáját, az egész rendszerét, innentől kezdve pedig kisetetéssel fontos megkeresni azokat a pontokat, ahol véleményünk szerint a nagyponty táplálkozni fog. Nekünk pedig oda kell tenni a csalinkat. Hogyha pedig oda egy nagy etetést kínálnánk föl, akkor gyakorlatilag a saját csalinknak csinálnánk konkurenciát. Innentől kezdve egyszer összerakni a képletet, meg kell találni azokat a pontokat, jó minőségű csalival, jókor, jó szerelékkel meg kell horgászni, és minél előbb meg kell fogni a nagy testi pontyokat. Alig, hogy visszaengedtük a hatalmas, gyönyörű tőpontyot, újabb kapás érkezett, ezúttal a 2-es számú horgászbotom. Melyik oldalt szeretnéd? Hát tök mindegy, mindenhogy szar lesz.
Mármint, hogy mindenhogy vizesek leszünk, szóval Vagyok értékelve. nem úgy, nem rád értettem, hanem hogy... Ebből nem jössz ki. Jó. Tükörvízen kicsit egyszerűbb. Ezek a hosszú keleti hullámok még ilyen méretben inkább csak kellemetlenek. Hosszában fújja végig a Balatont a szél, így tudnak kialakulni. A gumicsónakban ülve ez meg sem kottyan, a horgászaink biztonságban vannak. Elakadt a főzsinór egy víz alatti akadóban. Benő mindent elkövetett, hogy kiszabadítsa. A bot végét a víz alá nyomva, azt ügyesen forgatva, végül megtalálta a menekülő utat. Ha ezt erőből belefeszülve próbálta volna megtenni, az valószínűleg zsinórszakadáshoz és a hal elvesztéséhez vezetett volna. Gábor eközben a csónakot tartotta helyben, megkönnyítve Benő dolgát. Ügyes csapatmunka volt újfent, srácok. Lássuk, mi van a horgon. Most jön a fárasztás legizgalmasabb része, amikor már csak 8-10 méterre vagyunk a haltól, és felvesszük vele a direkt kontaktot, ekkor derül ki, hogy valóban milyen méretű is az ellenfelünk. A rövid, 3 méteres horgászbot tökéletes társ ebben. Mint látható, az erőteljes kirohanásokat azonnal leköveti, ha kell karikába görbül, de pont annyira erős és merev, hogy kontroll alatt tartsa mindvégig a halat. Ezt tudják a Black Edition pontyos botok. 30-as golyó. Itt a szája szélében. Nagyoknak szántuk, nagy is ette meg. Így igaz. Egy gyönyörű színekben pompázó 10 pluszos tőpontyot tarthatott Benő a kezei között, majd engedhetett vissza a Balatonba. Az előttünk található Krill Force Boilie család nagyon magas minőségű, nagyon hosszú tesztidőszak után összeállított nagyhalas csalogatóanyag. Több helyen eredményesen használtuk már, és mutattuk be, például amikor Tisztatavon horgáztunk együtt, ott is ugye fantasztikus halakat tudtunk csalogatóanyagok segítségével közösen fogni. 3 különböző változatban érhető el. Van a Natur változat, és van ennek 2 ízesített változata. Az egyik az a Krill Indian Spice, és a másik pedig a Hot Spicy. E 3 csali közül neked melyik a kedvenced, melyik működik a Balatonon szerinted a legjobban? Mint említetted, egy nagyon hosszú tesztidőszak előzte meg ezeknek a csaliknak a megjelenését. Erről az időszakról, illetve az utóbbi horgászataim tapasztalatáról tudok beszámolni ezekkel a csalikkal kapcsolatban, melyek egyértelműen azt mutatták, hogy minden horgászatomnál 24-es mérettel kezdtem a pecát, utána, amint indokoltá vált, váltottam a 30-asra, és nagyon érdekes tapasztalat volt az, hogy különösen a felmelegedő vízben a ízesített változatok nagyon hamar eredményeztek kapást, viszont az igazán nagy halaimat minden esetben a Natur Krill változattal sikerült fognom. Ez jelentősen szelektívebbnek bizonyult, de ugye ez fontos elkülöníteni, mert hogyha valaki egy gyors horgászatra készül, akkor nyugodtan nyúljon bele ezekbe az ízesített változatokba, és fogjon velük sok halat, viszont hogyha rendelkezésre áll idő, vagy kifejezetten a nagy halak a célhalak, akkor pedig a Natur változatot javaslom mindenkinek. A nyári lúdpár gondosan felügyelve vezette át előttünk a fiókáit, a védelmet nyújtó nádfalak közé. A kis ludak a kikelésük után néhány órával már követik szüleiket a vízen. Az újabb kapás Gáborra várt. Ő volt a soros, aki kifáraszthatta a következő balatoni pontyot. Most jött be a líder. Már csak 50 méter választ el a haltól minket. Úgy van, följött az ólom, megindul a hal. Ez a legizgalmasabb rész, amikor megvan a direkt kontakt a hallal.
Milyen szépen feszít, gyönyörűen tartja az úszóit. Irány a part. Ezek a bojlik 4 különböző méretben, 16, 20, 24 és 30 mm-es átmérővel kerülnek forgalomba. Benő, mely méretek játszanak a Balatonon ezek közül? Balatoni viszonylatban és nagyhalas pontyhorgászatban azt gondolom, hogy kizárólag a 24 és 30 mm-es változatokról tudunk beszélni. Vannak olyan időszakok, különösen a téli, nagyon lehűlt, nagyon lassú horgászat esetében, ahol szóba jöhet a 20-as változat, de gyakorlatban ennek nincs olyan nagy jelentősége, így kizárólag a 2 legnagyobb mérettel horgászunk most is, meg általánosságban is a Balatonon. A kínálatunk részét képezi még a Hard Hook Wafter névre keresztelt, keményített, könnyített csalizó bojli. Hát ez egy hetet simán kibír a vízben. Normál esetben mikor használod ezt? Ezeknek is meghatározó szerepe van a balatoni nagypontyhorgászatban. 2 adott opcióban szoktam ezeket én személy szerint használni. Az egyik, amikor kifejezetten sokat kell várni a kapásra, vagy esetleg aktív a fehér hal, tehát amikor szükség van a plusz keménységre. A másik pedig, amikor óvatosan táplálkozó pontyokról beszélünk, tehát a balanc, vagy éppen a wafter, tehát hogy könnyített. Azaz a fajsúlya könnyebb, ez az, amikor egy finnyásan, óvatosan táplálkozó rutinos ponty Könnyebben fel tudja szippantani. Pontosan, de egyébként, mint említetted, ez egy lassabban dolgozó csali, tehát a mi esetünkben most ezen a 3 napos horgászaton jellemzően inkább az etetésre szánt változatokat is használjuk csalizni. Igen, mert ez a másik fontos dolog, hogy ami joggal merülhet fel az emberekben, oké, használod ezeket a bojlikat, megfelelő helyre letetted, de mennyit kell várni? Ugye erre hamar választ kaptunk ezen a horgászaton, tehát gyakorlatilag nem horgászunk 24 órája, mint azt a bevezetőben említetted, és ugye minden botunk már többször elsült. Ez ugye azt jelenti, hogy ha mindent jól csinál az ember, nem kell várni, hanem folyamatosan fogja az ember a halat, és cseréli a csalit. Innentől kezdve nincs frissítés már, nincs esti frissítés, fogjuk a halat és horgászunk. Annyival egészíteném ki, hogy mindegyik botunk még nem sült el, a jobb szélső egyedül az, ami nem adott halat. De majd a legnagyobbat azt fogja. De még megvárjuk, hogy azt is elhúzza valami. Így van, és utána az is egy friss csaléval kerül majd vissza a helyére. Na most van nagyon szép idő. Brutál szép. Mehetünk gyorsabban? Nyugodtan. Életünk hala. Harcsa. Harcsa. Na, egy újabb jelentkező. Hát a krill boilie. Egy apró bajszi. Pedig még nem te vagy terítéken. Hát, neki is tetszett a grilles boilie. Öt szem, meg oda bújához. Így van, még egy. Ennyi. Benő, te jössz. Esti műszak. Semmihez sem hasonlítható, felejthetetlen hangulata van az éjszakai balatoni horgászatnak. Ahogy megyünk be a csónakkal, és körben minden irányban a települések fényeit látjuk, hát ezt látni kell élőben. Megvan a kontakt?
jó hal lesz, Gábor. Úgy érzed? Igen, ez megint nem rossz hal. Még messze vagyunk a merítéstől, csak nyugodtan. Inkább menjünk utána még, mert jó sokat lehúzott. Ez jó ám. Buksi fejű. Szépen meghajtogatja a botot. Ideálisak az időjárási körülmények, most nincsnek nagy hullámok, nem csapkodja a csónakot. Igazi nagy halas este egyébként. Tudod kényelmesen fárasztani. Tizenöt Annyi biztos. ránézésre. Nagyon jó erőben van. Na most már hamarosan mi jövünk. Nézd meg! Meglát téged, menekült tőled. Ne aggódj, visszaenged Benni téged. Ja, most már följöhetne. Most már És a miénk. Bum. Szép volt, Gábor. majdnem túlhúztam. Elkaptad. Na nézzük. Fú, de szép. Jónak tűnik? Tökéletes. Intézed, Gábor? Igen. Ez is egy gyönyörű, szép, hosszú testű, nyurgatestű balatoni tőponty. Sudár. Nagyon szép, jó erőben is volt. És korán érkezett épp, hogy besötétedett, úgyhogy ismételten előttünk az egész éjszaka, és egy gyönyörű hallal nyitjuk az estét. Itt vannak azok a botok, orsó, kapásjelzők, rotpod, komplett felszerelés, amely a balatoni nagypontyhorgászatnál és a behúzós pontyhorgászatnál nélkülözhetetlen. Az előtérben látható az a két, a Bidöme Black Edition, ezek voltak még az első generációs nagypontyos behúzós botjaink, amelyeket Benő idestova már 4 éve folyamatosan nyúz. Van bennük jó néhány tonna hal, de lám most is hibátlanul teljesítenek, teszik a dolgukat, de az sem titok, hogy ezek a horgászbotok már nem kaphatók, hamarosan megújulnak, és az utódai is körülbelül hasonló árkategóriában kerülnek majd forgalomba, de talán még jobb karakterisztikával, még jobb akcióval, még jobb gyűrűkkel lesznek majd elérhetők. És itt van mögötte a két új csúcsmodellünk, a Kaivo-val gyártatott, szintén Black Edition márkajelzésű, 2,75 libra tesztgörbéjű, 3 méter hosszúságú csónakos, vagy pedig behúzós pontyhorgászathoz fejlesztett botjaink. Ez a horgászbot az elérhető talán egyik legjobb japán karbon alapanyagból, a Toray T1100G M40X alapanyagból készült. Nagyon igényes, szép karbon nyélfogóval, karbon orsótartóval van ellátva, a gyűrűi tökéletesen passzolnak ehhez a módszerhez is, miközben karakterisztikája, rugalmassága, rendkívüli ereje maximálisan kiszolgálja ezt a módszert. Mint látható, minden 4 horgászboton azonos horgászorsó található. Ez az új generációs Black Edition BC 14000 LCS névre hallgató, kellően nagy zsinórkapacitással és megfelelő stabilitással rendelkező horgászorsók. Az orsó dobjára 35-ösből 740, míg 40-esből fölfér akár 620 méter zsinór is. Mi 37-est megközöltük, 37-es Real Black fekete színű Max Motion főzsinort csévéltünk minden orsó dobjára, de ez minimálisan egy olyan 700 méter lehet rajta. De most a 350 méteres maximális behúzáshoz még így is maradt körülbelül pont ugyanannyi, hogyha életünk halát fárasztanánk és behúzna a Balaton közepéig minket, akkor is van még rajta bőséggel zsinór. A szettet teljessé teszi ez a 4 botos, stabil rotpod és a szintén Black Edition elektromos kapásjelzők. Mint látható, nem használunk swingereket, helyettük nagyméretű 170 g-os olmokat,
ezek képesek csak a nagy távolságra behúzott zsinort oly módon megfeszíteni, hogyha ejtős kapás van, akkor azt is tudjuk érzékelni. És végül, de nem utolsó sorban, nagyon büszke vagyok arra, hogy 2026-ra eljutottunk oda, hogy ebben a nagypontyos horgászmódszerben is csúcsminőségű horgászeszközöket tudunk kínálni, amelyek nem csak hogy jók, hanem megjelenésüket tekintve is rendkívül elegánsak és igényesek. Végre a jobb szélső bot is elsült, a csali gazdára talált. A vándorkagylón és szúnyoglárván a legtáplálóbb töményfehérjén felnövekvő balatoni pontyok hihetetlen energiával rendelkeznek. Fárasztásuk során nagyon erőteljesen küzdenek. Illetve az is könnyedén előfordulhat, hogy olyan pontyot fogunk, amely még soha nem volt horgol. Ha behúzós módszerrel horgászunk pontyokra, akkor a fogd meg és engedd vissza szemlélet az érvényes, tehát semmilyen halat nem tarthatunk meg. Ha a hagyományos módszerekkel horgászunk, akkor a 35 és 70 cm közötti méretű pontyokat vihetjük haza. A 70 cm feletti kapitális pontyok száma szigorú szabály bevezetése óta az elmúlt 10 évben jelentősen megnőtt. Több 30 kg feletti példányt is fogtak már, sőt, a legnagyobb tömege meghaladja a 35 kg-ot, és csak idő kérdése, ha maradnak ezek a halvédelmi szabályok, hogy mikor fogják ki az első 40 kg feletti óriáspontyot. A tó kiváló természetes táplálékbázisa és az óriási élettér nagyon kedvenc halunknak. Nem véletlenül nevezik a Balatont a nagypontyok tengerének is. Wow, micsoda gyönyörű hal! Ma reggel első kapitális tőpontja. Nem lehet betelni ezekkel a csodálatos balatoni halakkal. Bemutatom azt a végszereléket, amit most ezen a horgászaton itt sikerrel használtunk. Ugye a bevezetőben a horogelőkét már említettük, egy dolog maradt hátra, az általunk használt súly, ami jelen esetben egy 170 g-os inline ólom. A Balatonon lehet használni elhagyós rendszerű végszereléket, viszont azt kizárólag környezetbarát súlyokkal, ekoszinkerekkel, esetleg kövekkel. Viszont mi most ennek egy egyszerű módját választottuk, ezzel az inline szerelékkel, amit a hal semmilyen esetben nem tud elhagyni, csak szakadás esetében, tehát ilyen szempontból biztosítva van a halvédelem. Viszont ez nagyon könnyedén leengedhető, illetve az akadás, azaz az önakasztás rendszere is nagyon egyszerűen teljesül ezzel a megoldással. Nekünk ez így teljesen bevált most ezen a horgászaton, illetve már sokszor sikerrel alkalmaztam. Ami nagyon fontos még, és a Balatonon nem elhanyagolható, hogy mindez nem a főzsinórra kerül, hanem egy 0,55 mm vastag, klasszikus strong leader zsinórra, ami itt a kagylók, a távolság és az akadók miatt nagyon fontos, és egyben egy biztosíték fárasztás során. Az utolsó délutánra megérkeztek az előrejelzett hidegfront felhői. Egyre szürkébb lett a háttér, de a halak kapókedvét még nem vette el szerencsére. Sőt, a légnyomásváltozás, amely a hidegfront érkezésének egyik előjele, olyan halakat is mozgásra és táplálkozásra késztet, amelyek előtte lehet, hogy semmilyen érdeklődést nem mutattak a csalink iránt. Creamforce-ból, hogy nem hibázik. Minden hal imádja. Most is egy szép halakat horogra, örömmel mutatta ezt meg Benő. Az utolsó éjszakát már keresztbe húzta a vihar. A másodfokú viharjelzést felkapcsolták, vagy megérkezett a viharos szél, hatalmas hullámokkal, így tilos volt vízre szállnunk. Szeles, hűvös napra ébredtünk utolsó horgásznapunk reggelén. Másodfokban kezdtük a horgászatot, majd az átváltott első fokra és végre behúzhattuk a végszerelékeinket. Most első fok van,
miközben éjszaka szintén másodfok volt, hatalmas hullámok érkeztek, tombolt a szélvihar, nyilván ilyenkor életveszélyes vízre menni. Hát nem tudom, meddig van értelme, hogy horgásztunk Benő, mert azt láttuk egyébként, hogy újra vissza fogják valószínűleg kapcsolni a másodfokot, tehát lehet, hogy inkább most kellene vízbe mennünk, amíg ki lehet venni a végszülékeket, vagy mit gondolsz? Így van, Gábor, egyetértek veled. Azt gondolom, hogy alapvetően jobb forgatókönyvet nem is kívánhattunk volna, ugyanis a horgászatra szánt idő gyakorlatilag viharjelzésmentesen zavartalanul történhetett. Innentől kezdve szerintem ez egy szép végszó, nagyon szép halakat is fogtunk. Rövid 3 napos horgászatunk ellenére szerintem kerek lett ez a pár nap, úgyhogy valóban igazad van, menjünk vízre, szedjük fel a szerelékeket, hiszen vár minket a következő helyszín. Így van, köszönöm Benő. A nagy balatoni horgásztúra ezzel még nem ért véget. A csodás Balaton újabb helyszíneit fogjuk meglátogatni, és újabb eredményes módszereket fogunk bemutatni a következő részben is. Tehát folytatása következik. Ha tetszett a film, lájkold és oszd meg horgászbarátaiddal.